Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. ...2007-ben, amikor én kb. Az elsőből a második munkahelyemre váltottam, egy magyar programozó e-mail archiváló szoftverét egy amerikai versenyben a legjobbnak titulálták. Akkor egyébként már ennek a programozónak 6 éve működött a bécsi repülőtéren egy csomagleolvasó szoftvere. Hát a mai adásban egy olyan magyar származású KKV-t szeretnénk a központba állítani, ahol az alapítók egyébként Szlovákiában indították a céget, és már a több országban irodájuk van, és gyakorlatilag világra szóló szolgáltatók. Vendégeink Vég József, a Tekeró ügyvezetője, és Balázsi Attila, a Tekeró technológiai igazgatója. Szervusztok! Sziasztok, köszönjük a meghívást! Üdvözlünk mindenkit! Sziasztok! Vágyfülű hallgatóinknak mondom, hogy igen, Attila CTO itt mellettem, csak mi itt magyarul is el tudjuk mondani, egy technológiai igazgató. Kezdjünk azzal, hogy ti mióta ismeritek egymást, és mikor jöttetek rá, hogy amit ti tudtok, azt a világon szinte bárhol el lehet adni, vagy ti el tudjátok adni. Jó, hát akkor kezdeném én, ugyanis az ismerkedés az szerintem, vagy a találkozás az én szemszögömből volt így érdekesebb, tehát ennek 15 évvel ezelőtt indult a mi kis utunk. 2009-ben épp munkahelyet kerestem, és egyik egyetemi kollégám vagy barátom ajánlotta, hogy egy cégbe keresnek programozókat, és hát én elmentem állásinterjúra, folyosón összefutottam egy úriemberrel, váltottunk pár szót, utólag megtudtam, hogy ő volt a Józsi. Maga az állásinterjú nagyon jól sikerült, jó hangulatban a magyarok között beszélgettünk egy kicsit, és aztán hívtak, hogy akkor kezdhetnék egy hónapjára rá, ez volt február eleje, hogy akkor márciusban. Egy héttel a kezdés előtt fölhívott az a barátom, aki beajánlott ide, hogy van-e útlevelem. Hát mondtam, hogy van, de hogy miért? Hát, hogy lehet, hogy valahova kéne utazni. Na, az első nap kiderült, hogy Kanadába kell utazni, ami amúgy nem lenne olyan nagy gond. Én akkor teljesen németes voltam, tehát én passzív angol ment valahogy, és kiderült, hogy Kanadába iskolázásra kell kimenni, SharePointot fognak oktatni, a repülőút az egyedül történik, 3 átszállással, és kérdezték, hogy milyen tapasztalatom van repülés terén. Hát mondtam, hogy tavaly voltam Bulgáriába, úgyhogy így azért elég izgalmas lesz. De most a távolság körben ugyanolyan, Ja, igen. És költséghatékony ugyanolyan. Na most aki utazik Amerikába, vagy utazott Amerikába, azt tudja, hogy ott van egy ilyen vámnyilatkozat, amit ki kell tölteni, hát természetesen angol nyelven, úgyhogy a mellettem ülő úriemberbe bízván, hogy jól tölti ki, másoltam át minden választ, aztán helyesen bólogattam a vámellenőrzésen, úgyhogy sikeresen odaértem. Aztán ott még volt egy prezentáció, amit kellett tartanom a példaprogramról, amit ott meg kellett csinálni, úgyhogy nagyon izgalmasan indult. Azt mondom, hogy ha mélyvíz, akkor ez úgy eléggé úgy mélyvíz volt, és azóta is szerintem ez volt a legmélyebb víz, amibe sikerült Józsinak engem beledobni. Újra feldobtad a labdát, úgyhogy van itt egy újabb kihívás. Úgyhogy akkor ez mit tennél? Ezt akartam kérdezni, hogy mit mondanál el másképpen, de akár itt az Attila, akár nem. Szerinted? Hát, az Attila abban az időszakban, tehát igazából, hogy ismerkedtünk meg, tehát akkor ilyen nagy hype-unk volt, úgymond, akkor már megvolt a mindenféle díjunk. Amerikába befutottunk, tehát ilyen több ezer kliensünk volt az államokban, és akkor történt egy olyan dolog, hogy volt a 2008-as válság, és nekünk sikerült aláírnunk egy igazából cégeladási szerződést, egy venture capital firmmel, egy befektetési céggel. Úgyhogy igazából az Attila akkor jött a cégbe, amikor mi már azt a céget tulajdonképpen eladtuk. Úgyhogy akkor megélte a cégbe azt, hogy mikor lett igazából ilyen nagy, ilyen Wall Street-i dolog a cégből. Úgyhogy ez volt az, amikor nőttünk, én azt hiszem Pozsonyban ilyen 15-20 főről 50 főig, tehát ilyen 60 fő volt a maximum, akik Pozsonyban ültek, úgyhogy akkor az ilyen volt, hogy szinte minden nap jött valaki, akkor a support team
az ilyen, tehát előtte egy-két ember volt, aki támogatta a klienseket, és ez fölnőtt ilyen 13 főre. Úgyhogy igazából kerestünk ügyes embereket, és mivel igazából mi, mint felvidéki magyarok, ugye akkor igazából az ember azért körülveszi magát, főleg magyarral, tehát az volt, hogy a cégnek nem tudom, a 80% a magyar, plusz-mínusz, de voltak ott például amerikaiak is, akik ott ültek, akik Bécsbe laktak, vagy volt ott egy angol is, meg román, úgyhogy igazából így ez keveredett a társaság, egyetlen közös nyelv aztán az angol lett, így szlovákok is, de próbáltam én is, mint magyar, igazából támogatni, tehát a magyar kisebbséget, úgyhogy amire büszke vagyok, ha így visszanézek, ez még független a találkozásunktól, hogy így visszanézek arra, tehát én igazából ezt már 20 éve csinálom, 2002-től, már 22 lesz, hogy egy csomó ember, aki velem kezdett, hogy akkor diákok voltak, főiskolások, vagy és azóta családjuk van, tehát igazából én is segítettem nekik valamilyen szinten, hogy így felnőjenek, és igazából jól éljenek. Tehát azt azért tudjuk mindannyian, hogy szoftver bizniszben lenni, akkor azért az nem olyan rossz dolog. Tudtatok Úgyhogy erre egy büszke vagyok, ha belegondolok, hogyha néha el is mentek emberek, mert van olyan, hogy akkor mire vagyok büszke arra, hogy azok az emberek velem nőttek, és akkor lett egy ilyen egzisztenciájuk, a családjuk, gyerekeik, úgyhogy ez így nekem nagyon fontos, és a másik, aminek örülök, hogy Attila még 15 év elteltével is itt ül velem. Tehát én azt gondolom, hogy azt nagybecsben kell tartani, hogy ilyen hosszú távú kapcsolatok vannak, mert az igazából nem csak egy üzleti kapcsolat, hanem egy barátság is. Úgyhogy az Attila volt, akit beledobtunk a mélyvízbe, de igazából ez mindenkivel megtörtént, és Attila az egyik olyan ember, aki így csinálja. Úgyhogy igazából nekem nagy bizalom van Attilába, és így kinőtte magát utánam igazából a ilyen második emberré. Ez a bizalom, ez nagyon jó, hogy te magad mondtad, mert hogy pont a legutóbbi adásban beszélgettünk erről, hogy sok cégnek azért nem megy a szekere, mert nincs meg a bizalom. Akár a cégen belül, akár az ügyfelek és a cég között, mert azt meg kell teremteni, tehát hogy ez nem az alap. Azt el kell érni, azt ki kell érni. Ez egy HRS feladat is, mondom, HRS feladat. Azt szeretném a HRS-eknek felhívni a figyelmét arra, hogy van dolguk, munkájuk, és legyen küldetésük. Elmesélek nektek egy történetet, a motiváció, munkaerő megosztás és a csillogó szem. Van egy barátom, egy régióigazgató, egy banknál. 10 év után kapott egy A4-es papírt, hogy köszönjük a munkádat. Most aranytól volt mellette? Hogy? Aranytól, nem, mert azt még szoktak a bankok. Egy olyan papírt kapott, amit ne haragudjatok, én tehát így apró misznél téptem volna szét, és dobom be a izére. Ez szerintetek motiváló? Tehát, hogy most kezdjük egy picit a technológiai résszel, nem. És hogy akkor, amikor azt mondtad 2002-ben elkezdted a céget csinálni, és hogy mennyire fontos volt számodra az, hogy egzisztenciát is építsetek. Mi volt az alapmotiváció? Hogy kezdtél el szoftverekkel foglalkozni? Hogy jött a cég? Tehát, hogy erre a technológiára is rá. Tehát a szoftver az még sokkal hamarabb kezdődött, a 80-as években, amikor én alapiskolás voltam. És akkor már volt ilyen, hogy informatika kör volt a suliba, illetve előjöttek az első Commodore-ok, az Atarik, a Sinclairek, és ezek a számítógépek, úgyhogy engem az így elkezdett érdekelni. És amikor elkezdtem járni egy informatikára, jöttek a fősulisok ugye tanítani minket, akkor egyik, hogy lejött az, hogy aki informatikus, az sokat fog keresni, és azért ilyen mély kommunizmusban, vagy ez ilyen fontos dolog volt, és azt kell tudni, hogy én Pozsonyban a Duna utcára jártam suliba, ahova a magyar diplomaták gyerekei jártak. Tehát én, mint szlovákiai, akkor olyat láttam, tehát ők BMW-vel jöttek már akkor igazából a suliba, és ez milyen középosztály voltunk, tehát mindenki más Magyarországnak mérnök, a szüleim, mind a két szülő mérnök. Úgyhogy igazából láttam, hogy ők már Amerikából játékokat, meg minden, és akkor ugye embervel dolgozik, hogy ezt hogy lehet elérni. És aztán így rákaptam az informatikára, kezdtem programozni, a nagyapám segítségével igazából megvettük az első számítógépet, ez egy Atari 800 XL volt, ami a mai napig megvan. Tehát ott van az irodámban, úgyhogy ez ilyen nagyon szentimentális dolog, hogy ezt megtettem, és akkor elkezdtem programozni, és a fősuli mellett is akkor Access adatbázisok, én a National Netherlandennek dolgoztam, az apósomnak csináltam, akkor nyitott egy papírüzletet, ott csináltam szoftvert, a készpénz összeszámolását, tehát ilyenekkel foglalkoztam, úgyhogy én aztán egyetemre is azt kezdtem el tanulni. Úgyhogy igazából mindig Windows, ott voltam a Windows 3.0.3.1, tehát azok a könyvek még máig megvannak. És tehát ez egy ilyen hosszabb út volt, úgyhogy, és mellette németül tanultam, tehát meg azt kell tudni, hogy
mivel az ember Pozsonyban nőtt föl, minden 3 nyelvű város volt, vagy sokáig, most már nem az. Tehát ott a német nyelv valamilyen szinten fontos volt, megtanultam németül, sok osztálytársamnak a nagyszülei németül beszéltek otthon, úgyhogy igazából ezek a dolgok így jöttek, és így a német által kikerültem még az egyetem után Bécsbe, és aztán tehát igazából volt egy ilyen terv, hogy én elmegyek mit csinálok egyetem után, hogy elmegyek a Microsoftba dolgozni az USA-ba, ami valamilyen szinten nem sikerült, küldtek 3 könyvet, voltam Moszkvába felvételit, meg minden, küldtek 3 könyvet, hogy tanulgassam itt a szoftverprogramozást, meg én is mondtam, hogy hát ha nem kellek, akkor nem kellek. Aha. És akkor fogtam magam, és akkor, hogy akkor én elmegyek Bécsbe, és elmentem igazából állást keresni Bécsbe, és találtam is, úgyhogy igazából maga a cégnek a kezdete az még nem a mi cégünk volt, úgyhogy én mentem állásba egy osztrák cégbe, akik máig is léteznek, és máig is a partnereink, és igazából ott pattant ki az ötlet, hogy document managementtel foglalkoztak, tehát szkennelés, klasszikus dokument digitalizáció, és úgy tovább, és ott kezdtem el dolgozni, és tehát már akkor, amit tudni kell, hogy ez a 2001-től kezdtem dolgozni, és akkor történt a Sorbonne-Oxley, tehát amikor összedőlt az Enron, nem tudom, hogy emlékeztek-e rá, tehát igazából volt a nagy tőzsde összeomlás, és kiderült, hogy az Enron és az Arthur Andersen ezek csaltak a könyvelés a mindennel, és likvidálták az összes dokumentációt és a digitális anyagot, és akkor az Amerikai Egyesült Államok, tehát még az Obama kormányzat hozott egy törvényt arról, hogy igazából digitálisan archiválni kell. Tehát igazából ez egy ilyen kezdőpont, és akkor kezdődtek ezek a archiválások, úgymond e-mail, mert ez az alapja az egésznek. És mi meg egyszerűen hallottuk a kliensek, akikkel dolgoztunk, hogy hát nekik is van e-mail szerver, és akkor csináljunk már valami ilyet. Tehát igazából ez nem úgy kezdődött, mint a nagy cégek, hogy így marketing, meg minden, felmértük a piacot, hanem hogy volt igazából egy document management bázis, kliensek, akik azt mondták, hogy hát csináljunk egy kis e-mail archívot. Úgyhogy igazából ez volt a kiindulási pont. De folytathatom nyugodtan, hogy... Bocsánat, de hogy Attilát szerettem volna megkérdezni ezen a ponton, hogy ugye ha eljutottunk ide, hogy e-mail archiválás, és akkor ennek a fejlődését nézzük, viszonylag egyidős lehet a kérdés az e-maillel magával, mert ugye beszélgettünk pár adással ezelőtt egyszer erről, hogy mi van akkor, amikor ugye odaülsz a gazdasági igazgató elé, és elmagyarázod, hogy hát igen, nagyon könnyen meg tudnád oldani az ő problémáját, hogy az e-mailjeivel ne legyen bajban, csak egy pici beruházás kellene, egy archiváló rendszer, és akkor másnapra megszerezte a büdzsét, mert ő volt a gazdasági igazgató, de előtte még 20 kollégának volt vele problémája, ők nem tudtak rá büdzsét szerezni. De hogy ebből az őskorból a mai napig ez így nyilván fejlődött. Azt akartam Attilától megkérdezni, hogy az ügyfelek fejében ez mennyire tudatosult, hogy mi mindennel jár, meg hogy igazából az ő igényük az ma már teljesen standard, meg ők pontosan tudják, és gyakorlatilag csak egy kis tenderen egy árverseny van, és ennyi, vagy pedig még a mai napig kell őket ebben támogatni, hogy mit is kéne csinálni? Én azt gondolom, hogy igen, egy kicsit fejlődött, de még sajnos mindig nincs azon a szinten, ahol kéne lenni. Tehát általában akkor tudatosul mindenkibe, hogy ez kell, amikor sokszor már késő. Tehát megtörtént egy támadás, és akkor kérdezi a főnök, hogy oké, de hol a mentés? És így mondja az adminisztrátor, hogy hát nincs mentés. Tehát ebben az esetben itt már nagyon nehéz valamit változtatni. A másik fontos aspektus az, hogy maga ez a szintű IT beruházás, ez mindig egy ilyen szükséges rossz. Tehát amikor oda megy az adminisztrátor, a rendszergazda, hogy figyelj, kéne mentés, mert ha valami van, akkor a főnök azt mondja, hogy oké, mennyibe kerül, mond egy összeget, és akkor jó, de ilyen még nem volt. Tehát nagyon nehéz átnyomni ezeket a szintű beruházásokat ezen a CFO szinten, tehát aki lényegében az összegekről dönt. Nekünk lényegében erre pont a múltból jön egy stratégia, mert maga a világ, az úgy gondolom nem csak a divat az, ami így forgandó, hanem az IT és az összes technológia, az összes ilyen folyamat az valamilyen szinten ismétlődik. Tehát a régi időben, a 2000-es években, amikor még a Józsi is, hogy említett, hogy kezdődött az archiválás iparága, nagyon drágák voltak a médiumok. Tehát a diszkek, amin futottak a levelező rendszerek, stb. És ezt úgy próbálták oldani az ügyfelek, hogy olyan rendszert kerestek, ami úgymond át tudja pakolni a nem igazán aktív adatokat egy külső olcsó médiumra. Aztán ahogy ez a folyamat, tehát teltek az évek, egyre olcsóbb lett maga a diszk, és ez úgy kicsit a háttérbe szorult. Viszont most megint ott vagyunk, hogy mindenki költözik a felhőbe,
fogják a régi file-szervereket, berakják SharePoint-ba, ami azt jelenti, hogy tehát lokálisan, amit mondjuk egy diszket vettem, tegyük föl 100 euróért, azt az 1 terányi adatot én, ha berakom a cloudba, a SharePointba, 2500 euróra rúg évente. Tehát itt megint visszatérünk oda, hogy oké, nekem egy az, hogy mentenem kell, sokszor ez se nyilvánvaló, de másik oldalon meg kell valahogy takarítanom a költségeket, mert olyan pénzeket fizetek ki a éves szinten mondjuk a Microsoftnak, amit már egyszerűen nem tudok gazdaságilag kitermelni. És akkor itt jövünk vissza a képbe, mivel mi a régi világból jövünk, tehát mi ezekkel az igényekkel tisztában vagyunk, és ezeket már oldottuk az elejétől fogva, ezért mi amellett, hogy adunk egy megoldást, amivel úgymond biztonságba tudja az adatokat tartani, amellett tudunk még költségeket takarítani. És ez most az utóbbi 2-3 évben ez így rettentően felerősödött. Tehát a megkereséseinknek az egyik nagy része, az pont arról szól, hogy srácok, 100 000-eket fizetek a Microsoftnak, marha nagy gond van, azt mondta a főnök, eurót. Igen. Tehát le kell csökkenteni a költségeket, kell valami megoldás. És akkor itt jövünk megint a képbe. Tehát könnyebben úgymond eladhatóvá tesszük a biztonságot azzal, hogy a CFO szinten is azt tudjuk mondani, hogy figyelj, ezzel még tudok neked spórolni is. Tehát nem kiadás lesz, hanem lényegében spórolás. Ez nagyon fontos egyébként, tehát, hogy én büdzsé szempontokból, meg IT, meg nagyon sokszor vagyunk olyan helyzetben, amikor stratégiai tanácsokat kell adnom egy beruházásnak a megvalósíthatóságáról. És jellemzően ugye a tulajdonosok, az ügyvezetők és a gazdasági osztály között kell egy ilyen 3CPO, ilyen tolmácsrobot szerepet iktatni, ahol az IT, aki nem tud gazdaságiul, el tudja mondani az üzlet nyelvén, hogy miért fontos számára, hogy legyen IT. Viszont azt meg nem tudod feltétlenül jól átadni, és a gazdasági igazgató tudatossági gondolatai, tehát hogy amikor az egyik oldalon költséget akarok csökkenteni, akkor ő mellén fog állni, mint IT, hogy egyébként srácok, hova mentetek? Mit mentetek? Hány dokumentumot mentetek? Kinek van fönt 18 darab macskás videója a file szerveren? És hogy egyébként azt hogyan töröljük le? És az érdekes ebben a dologban, hogy a legutolsó ilyen nagyon problémás eset, amikor már a mentés nem tudott lefutni, mert egymásra ért a mentési ciklus. És kiderült, hogy azt a felügyeleti rendszert, ami egyébként riasztást is tudna küldeni arról, hogy milyen növekmények vannak időről időre, azt nem rendelték meg. Tehát voltaképpen az IT-sra volt bízva, hogy a diszk mérethez képest tudott információt adni, hogy még van 20%, most kisarkítom szándékosan, beállították a kritikust, hogy 5%-nál riasszon, de 5%-nál mi történt? A backup elindult a háttérben a felhő irányába, és a felhő költség nőtt meg a 3-szorosára, mert valójában a rendszer jól működött, beállították, hogy az összes túlterheléses adatot, ami keletkezett, és már a lokális rendszernek, az föltöltötte. És ugye, amiről beszélünk, és szeretném, hogyha egy picit beszélnétek a saját megoldásaitokról, hogy a biztonság része versus a mentés része versus a fájtároláshoz tartozó gondolatok, az nálatok hogy működik, vagy hogy egészíti ki ezt a típusú működést? Igazából még lehet, hogy előtte hozzáadnék valamit az Attila, az már egyik dolog az infrastruktúra probléma. Tehát amiről az Attila, amiről beszélt, az azt jelenti, hogy az adatokat valahogy infrastruktúrálisan el kell rakni. Tehát kezdve azzal, hogy hol vannak a primáris adatok, a szekundárisok, a mentés és az archív, de a másik a jogi alap. Tehát amit hozzá kell tenni, hogy nagyon függ attól, te melyik országba hova rakod azt a terméket, hogy mennyire erősen kell neked igazából ezt az investíciót átnyomod a CFO-n. Tehát azért említettem a Sorbonne-Oxley-t, mert igazából az Egyesült Államokban született egy törvény. Tehát azt mondja az állam, hogy igazából a bankoknak 10-20-30 évre el kell rakni ezeket az információkat. Tehát van egy csomó ilyen előírás az Egyesült Államokban, és ami mi felnőttünk igazából, az volt, hogy mi németországi piacot céloztuk meg főleg, és ott van egy digitális törvény, ami azt mondja, az összes cég információt 10 évre el kell raknod. És igazából nem tudom miért, de mindenki rászállt az e-mailekre. És úgyhogy kettős dolog volt, az egyik, hogy drága volt a primáris storage, tehát voltak a médiumok, ilyen Word, meg mindenféle igazából DVD-k, és aztán bekapok, tehát a Tivoli, TSM, tehát a minden ősrégi berendezést már láttam. De a másik, a nagyon erős dolog volt a jogi, úgyhogy igazából nekünk sokszor elég volt azt mondani, hogy mi ezt tudjuk, el tudod rakni 10 évre, mi biztosítjuk, hogy ez az adat nem lesz megmásítva, nem veszik el, vissza tudod húzni,
És igazából ez volt az alapja mindezeknek a szoftvereknek. Tehát ez a gondolat, ez teljesen más olyan, mint a backup, mert valamilyen szinten mentésnek hívjuk a mai világban, de az is egy ilyen evolúcionálunk, és eljutunk oda is. Úgyhogy ez még a kiegészítése Attilához. Ez nagyon fontos, mert ez volt igazából még egy plusz kérdésem abban, hogy ha bemutatjátok ezt, akkor itt nem csak backup. Tehát, és nem is arról... Nem, tehát igen, mi másik oldalról közelítettük meg, tehát igazából ma értünk el oda, evolúcióról beszélünk, akkor tehát tavaly született meg igazán a gondolat, hogy a terméket pozícionáljuk, mint backupot is, mert azt mondanám, hogy maga az archív a felőben nem elég erős. Tehát az on-premise megoldásoknál volt egy szerver, volt egy előírás, archívok, nagyon erős volt, de azáltal, hogy a Microsoft ugye elkészítette a Microsoft 365-ös felhőt, akkor ők is kínálnak bizonyos szolgáltatásokat, tehát az ilyen egyszerű archív vagy egyszerű backup valamilyen szinten ott van, igazából más kritériumok kell jönni, és szeretünk volna megcélozni olyan klienseket is, ahol a backupot tudjuk becélozni, úgyhogy igazából mi azt mondjuk, hogy a mi legnagyobb előnyünk, hogy igazából egy kézből egy szoftver megoldja neked a jogi, biztonsági archívot is, úgy, mint a mentést is, a backupot, hogy ezt a restore pointot meg tud csinálni. Ugye akkor, amikor így szabályozás, ilyen compliance területekre tévedünk, azt most úgy fogalmaztad meg, hogy van digitális hitelessége ennek a történetnek, tehát kvázi, mint hogyha a digitális térben az azonosítás is meg tud történni. Ez hogy működik? Tehát ugye nagyon kevés olyan szoftvert ismerünk, ahol mondjuk egy digitálisan aláírt e-mail, legyen ez egy mondjuk AVDH-val aláírt e-mail, amit elküldtem, vagy tartalmaz egy olyan dokumentumot, amit aláírtam és elküldtem. Ezt hogy tudjátok garantálni, hogy ez hiteles marad, ez megmarad? Hát igazából ennek is két aspektusa van. Az egyik, tehát van egy kliens, aki azt mondja, hogy neki garantálni kell pecséttel, akkor ebben az esetben olyan hardware-t használunk, aminek van egy certifikátja erre. Tehát igazából vannak úgynevezett warm certifikált médiumok, akár a felhőbe is, legtöbben on-premise, akkor azt mondjuk, hogy a mi megoldásunkhoz vedd meg ezt a hardware-t, és igazából a hardware biztosítja be ezt az immutabilitást, tehát nem lehet megváltoztatni, alá van írva, és nem lehet törölni ezeket a dolgokat, de azt is hozzá kell tenni, hogy a másik dolog igazából a folyamat biztosítja be, de úgy, ahogy a szoftverünk meg van írva, akkor mi be tudjuk biztosítani, hogy ez így van, és igazából ez csak egy jogi dolog, hogy bebiztosított, majd nem, és a klienseknek így magunk között ilyen 85%-a neki elég egy archív, egy SAN-NAS rendszeren, úgymond, és a 15-20% mondjuk nem tudom pontosan ezeket a számokat, de a kisebb arányba kell nekik egy olyan hardware, ami ezt támogatja. Tehát a EMC Centera volt egy ilyen berendezés, az első Blob Storage, ugye a NetApp, SnapLock és hasonló berendezések, amiket használnak, úgyhogy mi azt a kliensre bízzuk. Tehát mi azt mondjuk, hogy a szoftverünk fel van készítve, tud dolgozni ezekkel a storage-ekkel, tud dolgozni egyszerű storage-okkal, tud dolgozni a felhővel, és akkor igazából mi azt mondjuk neked, hogy ezt ajánljuk, és mondd meg, hogy neked mi a fontos, mert én nem tudom a jogi hátterét, vagy nem mindig tudom. Én a tapasztalatból tudom, hogy mit hol használunk. Nem vagyok jogász, tehát igazából nem bújom mindig a törvényeket, úgyhogy igazából a felelősség rajta, hogy mit választ ki. Attila, kiegészítenéd valamivel? Én igazából annyival egészíteném ki, hogy mi kicsit próbáltunk egy másik irányból megközelíteni ezt az egész mentés folyamatát. Nálunk mindig a produktivitás és a technológia volt a prioritás, ami azt jelentette, hogy nekünk mi el szerettünk volna abból az irányból indulni, hogy maga a mentés az egy admin varázsdoboz legyen, ahova van egyetlen kulcs, ami az admin zsebébe van, és az adatok oda bekerülnek, és ő az egyetlen, aki hozzá tud férni. Tehát az én világomban ezek az adatok sokkal-sokkal értékesebbek ahhoz, hogy ez abban a kis dobozkába éljen. Úgyhogy nálunk az volt egy nagyon fontos prioritás, hogy mi ezeket az adatokat el tudjuk juttatni a felhasználókhoz. Tehát, hogy aktív adatokká varázsoljuk át úgymond ezeket a passzív adatokat. Ehhez lényegében egy ilyen hosszú folyamat általítottunk el, hogy vannak különböző kliens integrációink, amik lényegében azokat tudjuk a felhasználóknak a kezébe adni, és ezeken keresztül a felhasználók kényelmesen tudnak és egyszerűen hozzáférni az adatokhoz. Szerintem ez fontos, hogy kényelmes és egyszerű, mert nem IT emberekről beszélgetünk, hanem titkárnőkről, vezető pozícióban lévő emberekről, aki nem akarja technológiát oldani. És lényegében azzal, hogy ezt elértük, nyílt egy új út felénk, hogy magát a terméket kicsit más irányba tudjuk pozícionálni. Másik oldalról ez kicsit így nehézé teszi az egészet, hogy elmagyarázni a
potenciális ügyfeleknek, hogy mi mivel nyújtunk mást. Erre találtuk ki most az utóbbi időben azt a terminológiát, hogy backup plusz. Tehát, hogy mi is az a plusz, mi is az, amit mi többet tudunk nyújtani, és az pont abba nyilvánul meg, hogy nálunk az adatok, azok állandóan elérhetőek. Tehát akármilyen biztonsági szintet is vezet be egy cég, előbb-utóbb előfordul az, hogy megtörténik a baj, adatvesztés történt. Ha valaki klasszikus backupot használ, akkor mi van? Áll az egész cég, ott veri mindenki az ajtót az adminisztrátornál, és visszaállítási idő az X. Igen, Tehát, igen, hogy és izgul rajta, hogy az ő mailboxa legyen az első, amit visszaállít az adminisztrátor. Na nálunk ez teljesen másképp működik. Nálunk pont az, hogy ott vannak a kliens túlok, akárki, akármikor elérhet mindent, tehát ha megtörténik a baj, igazából semmi nem történik, mindenki dolgozhat tovább, és szépen a háttérben visszaállnak az adatok. Tehát én azt mondom, hogy ez egy nagyon fontos aspektus, és ezért tudunk mi többet nyújtani, és lényegében ez a múltnak kicsit a hozadéka, amikor még abba a világba más problémákat is kellett oldani, és ezeket tudtuk lényegében átültetni a mostani világra. Az órámra néztem. Igen. Úgy elröppent majdnem fél óra, hogy nocsak. De erről eszembe jutott, hogy úgyis akartunk egy személyes szálat ebbe a Digit Podcast adásba is beleszőni, mégpedig az órákat. Mert arra gondoltam, hogy ha már 4 férfi itt ül az adásban, és egyébként az autók témáját már korábban egyszer elhasználtam. És már a mozit is elpufogtattuk. Az még vissza fog jönni, abban biztos vagyok. De hogy ma arról beszélgetnénk, hogy kinek mi a viszonya az órájával, karórákkal, egyebek. Nem tudom, valaki szeretne kezdeni. Én nagyon rövid leszek, én kütyűs vagyok, tehát én nálam az egyetlen jó megoldás az okos óra. Én otthon ilyen automatizáció és a többivel hobbi szinten foglalkozok, úgyhogy nekem fontos az, hogy a garázsajtót ki tudjam nyitni. Fontos az, hogy lássam, hogyha a gyerekek nyitva hagyták a bejárati ajtót, és a macska már a bejáratban áll, és fontos tudni azt is, hogy lejárt a mosógép, és ki kell teregetni, úgyhogy én nálam egyértelmű a válasz, hogy okos legyen és kényelmes. Szerintem azért, hogy kikapcsoltad a mobilt, hogy ne pittyogjon, hogy lejártam. És a kenyérpirítóval ki lehessen kapcsolni a garázsajtót a macskában. Ja, igen, órák, tehát én elmondom a sztorit, tehát ha már arról beszélünk, hogy összeismerkedésünk, ott az Attila jobban kifejtette, de az okos órákra nézve, nekem akkor lett okos órám, amikor az Attila vett. Tehát az egy 3 éve volt kb. 3 éve karácsony előtt, vagy 2, és akkor Attila mondta, hogy igazából, tehát mi a cégben úgy megoldjuk, tulajdonosok, akkor ha kell valami eszköz, akkor azt megvesszük, ugye, és akkor Attila mondta, hogy Apple Watch, és akkor jó, mondom, elintézem, lesz. Megmondtam, milyen színű, zöld. De most is a kezén van, kakizöld Apple Watch, és mondom, jó, hát akkor ne én is veszek, úgyhogy lett 2. Tehát ez a viszonyom ilyen az okos órákhoz. Amit el kell mondanom, hogy volt időszakom, amikor nem hordtam abszolút órát, tehát az egy ilyen 5 év biztos volt, tehát akkor az volt, szabad vagyok, nem kell óra, nem kell semmi, és igazából azt szeretem benne, hogy méri a kalóriákat, a lépést, tehát elég aktív ember vagyok, úgyhogy amiatt hordom, de szeretnék egy klasszikus órát hordani, úgyhogy ha találnék egy olyan eszközt, amit nem tudom, a fogamba beépítek és számolja ezeket a dolgokat, akkor mindjárt dobom ezt az okos órát. Tehát ez így annyi. Nekem olyan az érték a klasszikus dolog, úgyhogy én ilyen megszálló James Bond fan vagyok, és akkor igazából igen, tehát egy 2000, mikor 50 éves volt a Bond, akkor kijött az 50 éves edíció az Omegából, és valami, már nem is tudom, hogy jutottam el, de én a Bondot a gyerekkoromtól nézem, és eljutottam oda, hogy akkor nekem az óra kell, úgyhogy meg is találtam Bolonyába, egy óradílernél 2013-ban, és akkor lett abból egy ilyen körút, hogy repülőjegy Milánóba, bérauto oda, megvetted. megállni Maranellóba, Ferrari múzeumba, és így, úgyhogy akkor, tehát ennek az órának egy elég ilyen sztoria van, úgyhogy aztán elkezdtem őket figyelni, és ilyen befektetési szinten is, úgyhogy tehát azóta igazából már 4 James Bond órám van, úgyhogy... Az valóban, az már inkább műgyűjtés. Tehát úgy nézegettem, tehát igazából az ember úgy örül neki, tehát az teljesen más szintű, mint ezek az órák. Úgyhogy ilyen investíciós szempontból is nézem, szeretem, és van egy sztoria, szeretem, hogy van egy sztoria. Én nagyon jól rá tudok kötni arra, amit te mondasz, mert hogy nekem is volt egy utam Bolonyába, pontosabban Modénába, csak Bolonyába szálltunk meg, de hogy az nem óra volt, hanem az egy ilyen mozaik volt, amit az előszobánkba akartunk lerakni, egy iránytű mozaik, hogy merre van éjszak, ezt így mutassa a padló. És mivel itthon nem lehetett olyat kapni, ami úgy tetszett is volna, ott meg pont olyat lehetett kapni, ami nagyon tetszett és illett az előszobánkba.
én oda levezettem, és akkor másnap meg vissza, tehát akkor éppen nem volt erre idő, mondtuk, majd visszajövünk még, de hogy kértem egy ajánlatot, hogy szállítsák ide, 110 000 volt, nem tudom hány évvel ezelőtt, hogy ide szállítsák a mondjuk 40-valahány ezer forintot érő mozaikot, tehát mondtam, hogy akkor inkább lemegyek, hát akkor érted, legalább egy napot ott vagyok Bolonyán, és vezettem 2 nap alatt 1918 kilométer. Nagyon fárasztó volt egyébként, de aztán persze visszamentünk, és akkor úgy jó volt. De hogy ezt egy óráért én nem tudnám megtenni. Hány óra volt? Hány órádba került ez? Hát, 2 nap alatt meg volt. Egyik dolog ez a órák, tehát hogyha egy nagyobb értékű dolgot veszel, azt szerintem nem lehet csak úgy megvenni, hogy hiszel valakinek. Tehát ez alapvetően. Persze. Tehát igazából ez volt az egyik kiindulás, és a másik, hogyha összekötöd a kellemeset a hasznossal, tehát ez egy út, ez egy journey, olyan, mint az élet, olyan, mint tehát mindent, amit az életben csinálsz, hogy a fontos az út, és ha van egy sztorid, akkor tehát van az a típusú ember, aki azért vesz meg valamit, hogy mutassod neki van rá. De igen, nekem sose ez volt igazából a cél, hanem hogy nekem ez tetszett. Tehát eleve nekem, tehát most hasonlítjuk az órákat, a Rolex versus Omega, tehát a Rolex az ilyen magamutogatós óra nekem, az ilyen személyes véleményem róla. Most elkezdtek menni egy ilyen szebb irányba, tehát most már oké, de nagy legyen, arany, tudod, tehát hogy mutasd, hogy mit van. Voltak nekem ilyen ismerőseim, a bankban is dolgoztam, és ott is volt olyan ügyvezető, akinek szintén ez volt, nem a szenvedélye, mert nem függött tőle, de hogy a hobbinál több valószínűleg valahol 2 között. És, én nálam például az óra ezt nem tudja. Tehát nálam most van rajtam egy okos óra már pár éve, most már lassan az aksia nálam is csak ilyen pár napig bírja, és akkor ez már zavar, de hogy ezt én is azért vettem, mert hogy a mozgást mutatja, meg ha sportolok, akkor azt beállítom, de hogy direkt megkerestem, hogy mi az a legolcsóbb, amit még elhiszem, hogy tudja, és minél vékonyabb legyen, minél kevésbé érezzem, hogy rajtam van. Gyerekkoromban volt Casio órám, azt hiszem apukám vette még. Mindenkinek volt. Az, persze. És akkor gyerekkoromban azt imettem, itt 8 évesen, vagy valami ilyesmi, de hogy aztán kicsit, ahogy nőttem, úgy rájöttem, hogy ez csúnya is, meg hülye is, meg fölösleges is, meg nem tudom, és hogy akkoriban, hát én kicsit fiatalabb vagyok, akkoriban már lett lett telefonom, mobiltelefonom, még nem volt okos, de az mutatta az időt, és úgy voltam, hogy minél kevesebb cucc, tehát hogy minek fölösleges. És akkor így nekem is eljött az, hogy nem volt órám egészen addig, amíg nem lett ilyen okos. És hogy ugyanakkor azt viszont nagyon tisztelem, aki ezzel így foglalkozik, mint egy műgyűjtő, hogy a sztori. Nekem a sztori az inkább, erre nem költök, és akkor inkább költök arra, hogy akkor milyen legyen a ház, vagy milyen hifi van az autóban, Zoli, ezt jól megbeszéltük, de nem akarom Zoli elől elvenni az időt, hogy nem tudod, mert annyira kedves történetekről beszélünk. Tehát, hogy James Bond az nekem is a szívem csücske. Nekem azt gondolom, hogy a sztorik közül nem az óra kütyű az, ami engem érdekel, hanem az Aston Martin rész, de ebben jól állok. De arról is beszélgetünk. Igen, tehát az a következő, de most óra sztori. Igen, de akkor nem beszélünk a témákról. Igen. Vagy tehát 3 órás lesz a műsor. De egy dolgot, hogy szerintem ameddig az órát tudod viselni, bizonyos értelemben, bizonyos kor fölött olyan nyomorultan szállsz ki abból az autóból, hogy azt így, mindegy. Tehát, hogy óra. Nálam az órák különös dolgot jelentenek. Én vitorlázom. Nálunk a vitorlázásnál ez úgy van, hogy 10 perces, 5 perces, 1 perces rajt. Tehát nekem nem előre számol, hanem visszaszámol, egy időzítés számol. És nagyon fontos, hogy a sportóra az akkor jött be az életemben, amikor a mozgáshoz tartozó kardiós részre nagyon rá kellett figyelni. Ezt most nem fejtjük ki, ez nem ez a Digit Podcast. Majd lesz egy egészség Digit Podcast rész, és akkor majd elmondjuk. De hogy igen, nekem is Apple van, nem zöld szürke, de maga a szíj kérdése, azt gondolom. Tehát, hogy általában az óráknak a kiválasztása az úgy van, hogy megyek egy bolt, nincs sok órám, de azt az órát, ami megtetszik, vagy megszólít, ez most kicsit ilyen spirituális vonal a Digit Podcastban, amit szerintem értelmezhetetlen lesz, de például a legkedvesebb órám az egy Junkers óra, és hogy az óra, az konkrétan így megszólított. Tehát, hogy így nem volt tervem bemenni a boltba, nem volt tervem aznap arra járni, nem volt semmi. Tehát, hogy bementem, ott volt, szembe jött, elhoztam. És az elmúlt 2 év, nekem ugye egy picit ez a visszább vonultam, meg így lejjebb csendesedett az élet, és képzeljétek el, hogy mindegyik órám megállt. Mindegyik. Úgyhogy most idén, egészen konkrétan a múlt héten volt egy napos projektem, hogy az összes órám újraindítása folyamatban van.
Úgyhogy ezt tudom hozzátenni a Digit Podcast mai órás kérdés. Együtt élnek velünk az óráink, ez szerintem mindannyiunk sztoriában benne volt. Szóval van a America Restart, és akkor még lesz az óra Restart. Make our watches great again, ugye? Ja. Ez jó. Az óráknál is beszéltünk erről, hogy az Omega hogy váltott mondjuk generációkat, meg technológiákat. Ti nektek hányszor kellett technológiát váltani a Tekerónál, meg hogy ezt ti irányítottátok, vagy irányítjátok, amikor váltotok, vagy a piac kikényszeríti? Hát én azt gondolom, hogy mi akkor céget váltottunk, amikor technológiát váltottunk, úgyhogy én azt gondolom, hogy mi szerencsés időben indultunk, ugyanis a felhőnek, a cloudnak a szelleme akkor érezhető volt. Tehát akkor a Microsoft indította a BPOS-t, stb. Tehát mi azért úgy tisztában voltunk azzal, hogy megvan a tapasztalatunk, tudjuk, mit akarunk csinálni, de arra föl kell készülni, hogy a cloud jön, és annak valaminek, amit csinálunk, annak cloud ready-nek kell lenni. Tehát az első ilyen nagy technológiát, azt már sikerült rögtön akkor meghoznunk, vagy megváltanunk, amikor lényegében újraindítottuk mi is a bizniszt. Viszont ettől eltekintve tehát a technológia állandóan fejlődik, mindig jönnek valami új dolgok. Mi ezt általában úgy szokjuk oldani, hogy szerencsére tudunk mindig új terméket, tehát valamilyen kis applikációk, valamilyen produktivitás növelő túlokkal próbálkozunk, és azokat a túlokat mindig próbáljuk ilyen új technológiára építeni, hogy kicsibe kipróbáljuk, hogy ez hogyan működik, és aztán az alapján akkor tudunk a nagy irányt is megállapítani, hogy mi merre, hogyan. Egy ilyen nagyon jó példa például a TeamStalk applikációnk, ami a Microsoft Teams, nem tudom, használjátok-e, annak a chat részének az integrációja az Outlookba. Tehát nem kell neked nagy Teams kliens, hanem fogod, letöltöd az Apple Store és az Microsoft Store-ból a kis appot, és akkor ugyanúgy tudsz a kollégáiddal beszélgetni. Ez is egy ilyen technológiai próba volt, például ott próbáltuk ki ezt a konténerizált applikáció, Kubernetes, stb. A másik ilyen próba például ez a legutolsó ilyen fejlesztésünk vagy applikációnk, ez a Storage Optimizer, ahol a Microsoft Storage problémákat próbáljuk orvosolni. Itt egy ilyen cross-platform keretrendszert próbáltunk, hogy maga az applikáció szétfuthatható legyen különböző Linux, macOS platformokon. Tehát mindig próbálunk valami kicsibe prototipizálni, de persze a prototipizálásnak valami vége is legyen. Igen. Tehát átnyomható legyen azért a Józsin is meggyőzhető, hogy jó lesz, szép lesz, működni fog, de ezt mindig kicsibe kell kipróbálni, mert ha valami nem megy, akkor ne az legyen, hogy az egész cég teljes állományára van ráállítva. És mi van előbb, a tyúk vagy a tojás? Tehát, hogy Hát előbb van a probléma, vagy előbb találtok ki valamit? Még lehet, hogy el kell mondani, hogy miatt jött az Attila, akkor volt 2 technológiai váltás, tehát milyen nagy naivan ilyen Visual Basic-be kezdtünk programozni, az első e-mail archívot. Ami aztán addig ment, amíg igazából egy mailboxot egy folyamban archiváltál, szálon archiváltál, és aztán elmentünk volt az első nagyobb kliensünk, és Attilának éppen meséltem a sztorit a másik cégtársunk, aki nincs itt, ő a Wozniak a cégbe, ugye? Tehát Igen. Tehát ő együtt van velem 2002 óta, és együtt jártunk egyetemre, még azt kell tudni, tehát ő sztoria még hosszabb, mint az Attilával, és elég jól bírja velem, mondjuk nem akar már velem jönni sehova, de másik dolog. Nem kellett De ott kiruccant velem Bécsbe az egyik kedves klienshez, úgyhogy vele megpróbáltunk egy olyan Visual Basic, aztán az egészből lett C++, C#, Nutellás, kenyér, C# könyv, emlékszem, amikor Bécsbe laktunk mind a ketten, esténként forgattuk a könyvet, és aztán igazából jött ez, hogy Attila, tehát mi aztán leváltunk arról, tehát még azt kell hozzátenni, amit nem fejeztem be, hogy egyszerűen elegünk lett a nagy korporációval, hogy meséltünk itt beszélgetés előtt, hogy reagálnak a korporációk, hogy az HR-nak üzenté, úgyhogy igazából elegünk lett ebből, és csináltunk egy restartot, és annak az volt a szerencsénk, vagy az volt az előnye, hogy újra kezdtük. És azt kell tudni, tehát volt sok vitánk az Attilával arról, hogy új technológia nem új, és azt kell tudni, hogyha egyszerűen valamit kezdesz, csinálsz, nincs semmi, de akkor bármit csinálhatsz. De hogyha van egy 1000 kliensed, vagy 2000, a régi termékkel 4000 kliensünk volt világszerte, akkor te nem engedheted meg magadnak, hogy te egyszerűen így átváltod a technológiát, és mindent borítasz. Persze. Ez egy nagyon nehéz folyamat, és ha megnézitek, tehát például nekünk a konkurenciánk, a nagy enterprise cégek, a Symantec-től kezdve az EMC, az IBM, azoknak a termékeik ma halottak. Tehát még igazából az egyik bizniszünk, amiről nem beszéltünk, az a halott termékek migrációra. Tehát igazából azt kell tudni, mikor mi újra startoltuk, ugye akkor maradt a régi termék, ott maradt, ahol volt. Tehát mi azt nem tudtuk mindjárt csinálni, különböző jogi okok miatt,
és akkor én kitaláltam, hogy akkor írjuk meg a migrációs szoftvert, tehát különböző archívok Hívjuk között. újra temetésnek. Igen. Úgyhogy írtunk egy migrációs szoftvert, amivel lehetett A-ból B-be migrálni, Előhívod és a akkor még nekünk nem volt saját új archiváló rendszerünk, úgyhogy a migrációs szoftver az máig él, és a régi világban, hogyha azt mondjuk, hogy mit sikerült csinálnunk, hogy a régi világban volt egy e-mail archív, és aztán mondta a kliens, hogy akarok fájlt, meg SharePoint, és igazából született 3 termék, amely valamilyen szinten össze volt drótozva. És az egyre nehezebb volt ennek a fejlesztése, és egyre több munka volt, vagy egyre több hiba volt, és egyre több ember kellett. Igen, általában hogy már nem tudja senki, hogy mi volt az eredeti megoldás annak a és amit azóta sikerült megcsinálnunk, hogy mi építettünk egy platformot, tehát egy digitális platformot az archiválásra. Tehát egy negyediket, ami az előző 3-nak úgy nagyjából a minden hibáiból, fontos részét tehát igazából tudja. a hibáiból tanult, és csináltuk egy platformot, ahol igazából mi bármilyen archívot rá tudunk építeni, úgyhogy akkor úgy sikerült megcsinálnunk azt, hogy van egy platform, amiben te megmondod, hogy akarok SharePointot, Teams-et, OneDrive-ot, és akkor a licenció csak így be van kapcsolva, és minden fut. És igazából egy admin felület van, egy kliens felület van, az összes integráció, amit az Attila magyarázott, az ugyanaz, tehát te bármilyen típus adatot eléred a mobilról. Legyen az a desktopodon valami, a mailboxodba, a kollégád mailboxába, a Teams-en, akár cseteket, tehát mindent el tudsz élni, és igazából az volt az én vízióm, ha már arról beszélünk, hogy nem is a technológia, hanem hogy igazából tehát egy belépési pont, elérni az összes adatot, az összes adatba tudni keresni, tehát igazából egy ilyen full text keresés, hogyha megnézzük, hogy a backupba no way. A harmadik, amit az Attila mondott jól, a produktivitás. Tehát ez igazából ezeket a dolgokat én vezettem be, hogy legyünk mások. Tehát ugye minden cég azzal küzd, hogy jön a marketing, és USP, SWOT analysis, meg ezek, és akkor tehát egy USP, és én azt állítom, hogy ez a USP, hogy tehát egy unalmas biznisz, hogy archiválás, vagy backup, mi hozzáraktuk ezt, igen. Hogy igazából egy platform, ahol mindent rárakhatsz, ami out of the box jelen van, illetve produktivitás van benne, adat hozzáférés a usernek, ezáltal, tehát volt egy másik beszélgetésünk, ahol, hogy nincs elég IT szakember, ugye? Tehát régen, ha volt ez a disaster, és restore-olni kellett, úgymond, akkor az IT is megőrült, vagy az IT-sok. És most az van, hogy már nagyobb cégnek is 1-2 IT is van reálisan, outsource-olva vannak, vagy nincs. Igen. Úgyhogy én azt gondolom, az egyik nagy előnyünk, hogy te, mint user hozzáférsz az adataikhoz. Hozzá tudsz fél. Persze próbálunk úgy integrálni, hogy ne kell nagy tudást hozzáépítened, de minél többet akarsz vele csinálni, természetesen az a valamilyen szinten kell tanulnod. Tehát ezt a nagy ugrást csináltuk mi, illetve, hogy ahogy Attila mondta, hogy jött a cloud szele. Úgyhogy az egész úgy lett megépítve, hogy mi azt mondtuk, hogy born in the cloud. Tehát igazából vannak termékek, akik jól futnak az on-prem rendszerekben, vannak, akik cloudba, de nagyon kevés, vagy nincs konkurencia, aki ezt mindkettőt tudja, és ezt mi tudjuk. Sőt, nekünk van egy harmadik cloud, managed service provider. Tehát olyan datacenterek, akik kisebbek, van egy 40-50 kliensük, ők fölépíthetik a saját archívukat, saját brandinggel, és úgy árulják, saját árazással. Ez nagyon fontos, főleg ilyen webszervizeknél, tehát akkor mit tudom én, ilyen internetes doménszolgáltató, tárhelyszolgáltató, WordPress tárhely, tehát hogy ezeknél meg létfontosságú, hogy magát az archívot le tud futtatni. Zárójel, csak itt a hallgatóknak egy kis kiegészítés. Igen, meg ha az ő ügyfele elvárja, hogy erre legyen megoldás. Szerintem minden ügyfél elvárja, csak valahogy ezt nem így fogalmazza meg. Tehát, hogy nem ennyire tudatosan várják el. Én azt gondolom, tehát az én tapasztalatom az, Laci, hogy igazad van, és hogy ebben nem fogalmazza meg. Például egy gazdasági vezető nem is gondol bele, hogy nincs benne. Mert annyira természetesnek veszi, hogy van benne mentés. Bocsánat. Nem, igazából nekem ez azt mondja, hogy tulajdonképpen a piac nem kényszeríti ki a technológiaváltást, a piacnak vannak igényei, amiket ti egy új technológiával jobban ki tudtok elégíteni, mint az előzővel, tehát gyakorlatilag a saját károtokon, a saját nehézségeitekből tanulva egyre jobbak vagytok. Tehát nem tudom, hogy Attila vitatkozik-e velem, vagy nem, de hogy én így érzékelem, hogy ti gyakorlatilag előre viszitek a szakmát ebből a szempontból. Most a mi hallgatóinknak a többsége az cégvezető, meg termékfejlesztő, meg nehogy Isten marketing szakember, és hadd ragadjam meg az alkalmat, hogy egy nagyon jó példának tartom a vendégünk cégét, a Tekerót, hogy nem csak jó terméket tudtok fejleszteni, vagy akár többet is, hanem sikerült egy jó márkát is alkotni hozzá. Ugye az a szlogen, hogy technológiai megoldások, amik előre viszik a cégedet. Ez egyébként
nekem az is nagyon szimpatikus, mert más szakmában, de a Future-nál is ugyanezt kínálja, tehát a jövő technológiáit próbáljuk ma segíteni. Szerintem erre van szükség egy csomó szektorban ahhoz, hogy versenyképes legyen az ügyfélkörünk. Viszont nemrég egy webinárban Attila egy nagyon jó példát, vagy egy nagyon jó magyarázatot adott, amikor elővette a mobilját. Ezt mesélte nekem a Horváth Richárd, korábbi vendégünk, és hogy azt magyaráztad el, hogy a mobilon keresztül, hogy egy felhasználónak mi is a valódi különbség a ti rendszereteket használva, vagy egy hagyományos backup megoldás mellett. Saját magunkból is próbálunk tanulni, tehát hogy én akármilyen demón bátran mutatok akármit a termékpalettánkból, mert én ezt napi szinten használom. És az emberek is napi szinten használják. Tehát én a mai napig bátran állítom, hogy a saját archívrendszerünkbe bármilyen adatot hamarabb megtalálok, mint a Microsoftnál a Microsoft rendszereibe. Tehát napi szinten szükségem van hozzáférni az archívhoz, mert egyszerűen az e-mailjeim között a Microsoft keresőbe beírom, és nem találja meg. Megnyitom az archívot, vagy a backupot, beírom, és megtalálja, és nem értem, mi a különbség. Tehát, hogy beírom azt, hogy nem tudom, szerződés, akkor itt megtalálja, és ott meg nem. Tehát nem valami komplex, nem tudom, milyen kifejezéseket akarok használni. Úgyhogy én azt mondom, hogy a termékeink fejlődését az is nagyban segíti, hogy mi is napi szinten használjuk, és próbáljuk saját magunk is javítani, hogyha valami nem jó. Tehát a saját esettanulmányainkat is próbáljuk lemodellezni a saját rendszerünkön. És így lényegében bízva abba, hogy akkor ez másoknál is, tehát kevesen találják, sokan gondolják azt, hogy a problémáik különlegesek, de keveseknél van ez így. Tehát a problémák általában mindenkinél ugyanazok, és a megoldások is nagyrészt ugyanazok. Tehát ami a mai trend, az szintén, tehát most visszautalok megint a Microsoft platformra, gondolom, hogy a hallgatók közül is sokan használják. Tehát a Teams szerintem egy jó találmány a Microsofttól, kíván azért, és hagy maga után egy kis kívánnivalót, de maga az elképzelés és a megvalósítás nem rossz. Viszont rengeteg cég projekteken dolgozik, ami úgy működik, hogy a projektet leképezik egy Teamsbe, tehát amikor indul egy projekt, akkor lényegében háttérbe csinálnak egy teamet, abba megy a teljes kommunikáció, a teljes projektmenedzsment, majd amikor ez a projekt lezárul, akkor mi történik? Tehát itt jön a nagy dilemma, hogy mit csináljak azzal a Teams-el. Van most egy ügyfelünk, aki szintén ugyanebben a kategóriába esik, ott felhasználónként 17 darab teamjük van most. Az azt jelenti, hogy egy 1500 személyes cégnél, vagy 1200 személyes cégnél 20 000 fölötti teamjük van. Tehát én ezt hívtam Team tengernek, és jelenleg erre nincs egyszerű megoldás. De hagyod benne, foglalja a helyet, átláthatatlan, stb. Kitörlött, mi történik, ha kell az adat. És itt jön képbe szintén nekünk a más irányú megközelítés, hogy te használhatod az archívumot erre a célra, minden oda bekerül, viszont ha kell, akkor nem kell az admin után kopogtatnod, nem kell magyaráznod. Ott van a kliens, ott a mobilod, előkapod a zsebedből, ott van az Outlook integráció, ott a webportál, stb. Tehát akármikor, amikor neked arra az adatra szükséged van, akármilyen platformról az adat mindig ott lesz. Tehát mi enterprise környezet. A mi átlagos kliensünk az most már lehet, hogy 500 user. Tehát azok már nem KKV-k, hanem már ilyen közepes cégek vagy nagyobbak, és egészen 10 000-ekig, tehát igazából vannak komoly nagy cégeink. Aki az enterprise környezetből jön, akkor régen PowerPointokkal ment és prezentálta, nem mutatták sose a terméket. Én azt emlékszem, dolgoztam még a suli mellett a Siemensnél, és így. Tehát jöttek a salesek, öltöny, kávé, minden, prezentációk, terméket senki sem látta, mutattak valami képeket, és a mi filozófiánk volt, az mikor jöttél, már úgy volt, hogy mi mindig élőben mutatunk mindent a saját adatainkon. Tehát én bevállalom azt a rizikót, hogy nem fog működni, és ezt senki sem meri. Tehát én megcsinálom neked azt például a prezentációban, hogyha veled leveleztem a prezentációt, küldesz egy e-mailt, én kitörlöm a mailboxból, és kikeresem neked, és visszarisztolom úgy, mint egy felhasználó. Tehát mi egy élő use case-el dolgozunk, és nem valamilyen fiktív katalógussal, ugye, amit a másikok, akik, hogy mondtam, azok a nagy dinoszauruszok igazából vonulnak ki a piac. A tipikus use case úton vagy, és felhívnak a kollégák, hogy nem tudom, volt egy árajánlat, vagy egy prezentáció, küld el. Tehát, hogy Attila mondta, hogy nem tudom, lehet, hogy mi vagyunk a bénák, de az Istennek se tudod megtalálni, se az Outlookba, sehol se. Notebookot nem veszel elő, és azért az archívba elég gyorsan sikerül, át tudom küldeni. Tehát így az autóba vagyok. Nekem volt valamikor egy vízióm még, amit aztán nem sikerült megcsinálni, hogy a BMW-kbe ugye elkezdték csinálni az applikációkat, hogy ott jelenjen meg. Aztán volt is valamilyen browseres integrációnk, de hogy a BMW-nek ugye annyira nem tetszett, úgyhogy aztán azt hagytuk, de igazából az volt az ötletem. Majd rájönnek.
hogy az volt az ötletem, ugye, hogy megy igazából a sales, ugye, és hozzá kell férni az adatokhoz, és ott ülsz az autóba, és ha már van egy ekkora displayed, akkor ott is érd el. Úgyhogy ezek a dolgok onnan jöttek, ilyen saját felhasználás, és ez ilyen más megközelítés, mint a standard backup, úgyhogy sokan nem is értik, de úgy kezdik érteni. Tehát ahhoz, hogy mikor volt ez a reset, hogy új túléljük, akkor muszáj volt valami mást is csinálni, és akkor nem indulhatsz. Tehát az, hogy lemásolod, ami már van. Az nem az. Egyszerűen igen. Limitált timmel, pénzzel, mindennel. Igazából a halmozottan hátrányos helyzetű, tehát szlovákiai magyar, aki Németországban akar eladni, úgy gondolj bele. Tehát ez így nem olyan jó ötlet, úgyhogy igazából akkor próbáltunk mindig hozzátenni valamit, és így kialakult maga az archiválási platform, a Content Access, illetve a migráció, ami nekünk igazából, hogyha tippet kéne adnom másoknak, akkor csináltok ami hozzátok hozzá a klienseket. Igen, tehát nekünk igen. nagyon sok olyan kliensünk van, akik azért jöttek hozzánk, mert először migrálni akartak máshova. Tehát ami fontos, hogy el akarok menni a régi rendszerből, és nem hozzátok. Tehát és így szereztünk meg bankokat igazából, igen. Tőzsdéket, tehát egyszerűen nagy kórházakat, automotívban van egy csomó kliensünk, és akkor mondtuk, hogy jó, ezt meg tudjuk csinálni, de nézd meg ezt. Tehát a én filozófiám mindig az, hogy legyen valami upsell. Tehát ami jó ebben a modellben hogy hozzánk tudod őket húzni. Meg tudod neki mutatni az alternatívát, igen. És az upsell, tehát Attila mondja egy csomó termék, ami így elhangzott, hogy tehát egyik az, hogy a saját túlélésed fontos, és a másik egy partnermodell. Tehát nekem, meg nekünk nagyon fontos az, hogy a partner elmegy a klienshez, akkor legyen lehetőség, amit még eladni jövőre vagy utána. És ahogy mondtuk, hogy a technológia, ami előre visz, tehát ugyanúgy, mint a tőzsdében, hogy melyik cégeknek magas az árazásuk a tőzsdén, azoknak, akikben hisznek az emberek. Persze. Tehát igazából mi azt mondjuk, hogy ha velünk elkezdesz dolgozni, akkor neked van egy jövőd. Tehát van egy jövőd az archiválás, a backup, szintén a cloudba, mert ugye amikor minden on-prem volt, és elkezdett a cloud, akkor az számított mindenkinél, hogy neked van lehetőséged az on-prem archívot elvinni a cloudba, illetve vissza. Tehát most a trend kezd lassan fordulni, hogy mivel a felhő, tehát mocsok drága, lássuk be. Igen, meg kell mondani, tehát akárhogy is számoljuk, egy 10 éves tárlatba x-szeresén túlfizeted, és a Microsoft ezt jól tudja, tehát igazából most tehát egy nagy cég behetetett mindenki elment a felhőbe, és úgy emelik az árakat, ahogy ők is szégyellik szerintem. Én ki tudom mondani, mert nekem nem függök tőlük, tehát ki is mondom, és igazából a szegény ember meg fizet. Mert nincs más lehetősége, meg kell mondani azt, hogy a Microsoft technológia azzal, hogy az Office-ra van az egész ráépítve, tehát a Word, az Excel és ezek, az egy nagyszerű technológia. De hogy te annak a rabja vagy. Jó, ez egyébként több más nagy technológiai szolgáltatásnál ugyanez a modell működik, tehát hogy ott van egy verseny, így idézőjelben, mert van mondjuk 3 vagy maximum 4 ilyen szolgáltató, aki ezt így globálisan tudja. Nagyjából azzal a komplex megoldással, mint a Microsoft. De hogy szerintem teljesen igazad van, hogy ez csak akkor éri meg valakinek, akkor nem baj, hogy mocsok drága, hogyha egyébként nem túl nagy maga a vállalkozás, és nem érné meg neki ezt saját infrastruktúrával, mint megcsinálni. De hogy az a nagy trükk szerintem, hogy azt is elérték, hogy ennél a méretnél sokkal nagyobb cégek is odavágytak, és oda kerültek a felhőbe, anélkül, hogy ki tudták volna számolni előre, hogy ez nem fogja nekik meg. Nem is lehetett kiszámolni. Tehát azért azt így szeretném most egy picit így közös gondolkodásba betenni, hogy hány olyan büdzsétervezésen vettem részt, ahol azt mondtam, hogy mindent tegyünk a felhőbe, és mondtam, hogy ugye gazdasági igazgató, ki tudod számolni, hogy mennyi az éves gigabyte növekményünk? Én megmondom neked, hogy nem. Tehát eleve, még hogyha tudnád is, hogy mennyit fogsz növekedni, a Microsoftnak mondjuk konkrétan itt most a tárhelyről beszélünk, tehát olyan szintűen túlbonyolított az árazás, hogy neked még azzal is kell számolnod, hogy hányszor fogsz hozzáférni, hányszor fogod módosítani, nem tudom, a csillagállás épp milyen lesz akkor, amikor te valamit csinálsz, tehát hogy ez egyszerűen kiszámolhatatlan, az egyetlen, amiből kiindulsz, odamész, és aztán megnézed a számlákat. Igen. De ez összességében azért maga az ügymenethez, amit mondtál, ugye nekem is az van, hogyha én egy mobiltelefonról nem tudom elvezetni a cégemet, akkor az problémás. Tehát nagyon ritkán hozom magammal a laptopot. Szerintem
20 adás alatt egyszer hoztam magammal pont ma a laptopot. Azt is miattam, igen, mondjuk. Azt is miattad hoztam, de nem azért hoztam miattad, mert hogy el akartam hozni, hanem azért, mert összeraktunk egy olyan dolgot, amihez tényleg kellett. Tehát, hogy öregszem, kell a nagy képernyő, ezt ki lehetne vetíteni. Lehet venni jó szemüveget. Nem elég. Ezt az adást ezzel fogjuk reklámozni. 65, mindegy, mekkora szemüveget. Mikroszkópot is hordtatok, akkor sem látom. Tehát kell a gép. De hogy alapjában akkor, amikor ilyen projektek futnak, tehát 10 céget viszel párhuzamosan, óhatatlanul szükségünk van egy jó keresésre. Én a teljes cégnél a Microsoftos infrastruktúrát dobtam a kukába azért, mert fizikailag például az Apple-on jobb volt a keresés. Az Apple kliensem a mailben sokkal pontosabb eredményeket és találatokat ad vissza. Ugyanakkor, ha elvesztek egy telefont, le tudom törölni távolról, 1, 2, ugyanazt a telefont, ha bementem, 30 perc múlva használom ugyanazzal az adat mennyiséggel, amivel elhagytam. Igen. És nekem ez az, ami megfizethetetlen, és azt gondolom, hogy az, aki egy működő cégnél nem gondolkozik hasonló adatmentési és adattárolási rendszerben, azt szerintem nem éli túl az elkövetkezendő 3-5 évet. Nagyon sok pozitív visszajelzést kapunk amúgy az ügyfelektől is, és pont ez a széles paletta biztosítja azt, hogy mi akár egy prezentáció meg tudjuk szólítani a végfelhasználót, a igazgatót, mert mindenki szereti, hogy fú, csilli-villi, hozzáférek, stb. Az adminisztrátort, mert tudunk bekapolni, és még költséget is takarítunk. Tehát én azt mondom, hogy ebből a szempontból nagyon szerencsések vagyunk, mert ha valakinek bemutatjuk, ott általában mindig pozitív a visszajelzés. A másik példa, szintén ez a Microsoft függőség, nem függőség. Egy németországi bank azért nem a Microsoftnak a megoldását választja, mert ők is azon gondolkodnak, hogy jó-e nekem az, hogy ilyen szintű függőséget alakítok ki egyetlen céggel, még hogyha az a legnagyobb is a világon, vagy az egyik legnagyobb a világon, vagy inkább gondolkodok azon, hogy próbálok két lábon állni, hogyha mégis bármi történik, akkor legyen opcióm. Tehát, hogyha mindent egy lapra teszek, igen, akkor igazából nem tudok változtatni, mert a nagy is azt fogja mondani, hogy el akarsz menni, oké, ennyibe fog kerülni. Igen, ez egyébként egyre gyakoribb, hogy felismerik ezt a fajta függőséget a cégvezetők. Na most egyetlen kérdésre maradt időnk, de azt mindenképp fel akartam tenni, mert hogy ha már egy olyan cég képviselőivel ülünk itt a stúdióban, akik inkább diktálják a piacot technológiában, mint követik, akkor kihagyhatatlan, hogy megkérdezzem, hogy mit várnak a jövőtől, vagy merre tarthat szerintük a világ. Hadd hozzam ide példának a évek óta használt felmérésemet, az Allianz biztosító társaság készíti el ezt minden évben. Több ezer céget megkérdeznek világszerte, hogy mik a legnagyobb kockázatok cégvezetőket, de nem információ kockázat, általában mik a nagy kockázatok az ő üzletmenetükre nézve, és hát már többedik éve az van, hogy nem a természeti katasztrófák, meg nem a háború, meg nem az ellátási lánc, hanem a kiberbiztonsági veszélyek vannak az élen, a top egy kockázat szerintük ez, és hogy szerintetek ez most már mindig így lesz? Tehát, hogy mondjuk 5 év múlva is ugyanígy a kiberbiztonsági kockázatok lesznek mert hogy nekem egy kicsit ez azt is mondja, hogy akkor nem vagyunk így kollektíven elég jó kiberbiztonságból, tehát hogy nem tudjuk utolérni az igényeket. Hát lehet, hogy hozzáadnék el ezt, tehát a kiberbiztonság évről évre nagyobb, és azt gondolom, hogy hiányzik egy ilyen edukáció, tehát a gyerek már az iskolából, hogy viselkedünk az interneten, mit csinálunk, kezdve a Facebook, Instagram, és az eljut oda, hogy a cégekbe, tehát van egy partnerünk, aki kifejlesztett egy ilyen security awareness training, ilyen biztonsági, hogy mondják, awareness magyarul, mindegy. Biztonságtudatossági programot, és abból csinált egy komoly bizniszt, és igazából az kiküld neked ilyen phishing maileket, és ráklikkelsz, akkor leméri, hogy egy cégen belül, hogy hányan hisznek ennek a phishing e-mailnek, és igazából IT-s cégekben ilyen 30-40% a arány. Én tudok bizonyos állami szférából, ahol így a fele. Tehát igazából egyik dolog az, hogy ilyen tudatosság a biztonságra, hogy viselkedünk, ezt kéne megtanulni, és
A probléma mindig a billentyűzet és igazából a fejed között van, hogy az ember, aki ül, az megnyomja az Entert. Az megnyomja az Enter. Fatal user error, please persze change the ezek a user. támadók egyre szofisztikáltabb az egész, akában smishing, tehát SMS-szel kapsz üzenetet, WhatsApp-ba jön neked üzenet, telefonhívások, úgyhogy a másik dolog fontos a kritikus gondolkodás, tehát ami azt mondanám, sajnos túl jól élünk, és az így kezd kiveszni a gondolkodás más mindenhol. igen. Tehát, hogy nem hiszem el, megnézem a különböző aspektusokat, és ezek az alapdolgok, és ezért. És a másik az, hogy nyílunk ki, tehát azzal, hogy tehát egy 10 évvel ezelőtt nem tudtad elérni, akár még a mail szervert csak kívülről, hogy VPN-eztél. De most már nem tudod elképzelni. Tehát most mész a mobilon, és olyan cégbe, ahol te nem éred el, az ember nem akar ott dolgozni, hogy ő nem tud otthonról dolgozni, meg minden. Úgyhogy látjuk azt is például a Covid alatt, hogy mennyire nem voltak felkészülve a cégek, hogy igazából Covid volt, mindenki azt látta, hogy összedől a világ, és rengeteg laptopot adtak el világszerte. Tehát egyszerűen az IT biznisz az boomolt, úgyhogy ez is azt mutatja, hogy nem voltak felkészülve, és mivel mindenhonnan mindent elérhetsz, így a támadó felület is sokkal nagyobb. Az is veszély, hogyha például a primáris vagyis a adatforrásba tartozó az összes adatot, például ilyen esetben megtámadják, feltör, ki tudja keresni az utolsó 10 évet. Tehát ha megnézzük az archiválás szempontból, amiről nem beszéltünk, tehát sok mindent csemegtünk, de nem volt annyira technikai minden. Tehát, hogy mi azt csináljuk még a klienseknél, mondjuk minden, ami öregebb, mint 12 hónap, azt eltávolítom a primáris forrásból. Tehát ha valaki feltöri, úgymond most konkrétan a mailboxodat, akkor 12 hónapnál öregebb maileket nem egy standard támadó nem talál meg, mert az máshol van. Ugye ez a dolog, én szerintem itt lesz, mert egyre több automatizmus AI veszi át a dolgokat, tehát az ember az már elveszik. Tehát annyi információt kapunk, ingert naponta, új technológiát, olyan gyors lett a világ, hogy lehet, hogy ember észre már nem is tud egy idő után fölfogni. Tehát azt mondják, hogy a robotika, az AI azért lesz, mert az ember egyszerűen már nem képes. Túl sok információ, dönteni. Igen. És persze a másik, ha nézzük, tehát az ipar átalakul, az AI jön. Tehát egy csomó olyan dolog van, ami igazából én azt mondom, fel sem tudjuk fogni, hogy mi fog történni. Lehet mondani majd predikciókat, tehát most mindenki AI-ba tolja, ugye? Én azt állítom, hogy mi a egyetemen programoztunk AI-t. Tehát én olyan szkeptikus vagyok, hogy oké, hogy most ezt csinálja. Tehát én ezt megcsináltam az egyetemen, csak akkor még nem voltak olyan hardware technológiák, amik elég gyorsak voltak. Tehát most tud skálázni az előnye, de tehát én azt mondom, hogy egy ilyen modellt föl tudtunk állítani az egyetemen. Tehát volt egy csomó osztálytársam, meg 90-es években ilyenekkel foglalkoztunk. Úgyhogy a világ az változni fog, ami jó. Lesznek bizniszek, amik nem élik túl, az igazából az élet része, hogy mit hoz a jövő, tehát újabb technológia forradalom, tehát igazából én azt mondom, a biotechnológiák jönnek. Most ha megnézzük, hogy volt az IT korra, én azt mondom, hogy a biotechnológiák jönnek, az AI, az azt jelenti, hogy tehát én azt mondanám, hogy ha milyen állások vannak veszélybe, akkor egy programozó szerintem. Tehát egy tipikus, algoritmikus dolgot az AI le fog tudni cserélni. Igazából én azt gondolom, hogy tehát tehát akár egy orvosi szakma, egy alaporvosi dolog, azt az AI le fogja tudni cserélni, és aztán persze lesznek orvosok, akik ezt az AI tanítják. Neked tudni kell, hogy mit akarsz kifejezni tőle. Úgyhogy azt akarom mondani, ami a kihívás, hogy más típusú ember kell hozzá. Tehát neked máshogy kell hozzáállni a feladatokhoz, egyszerűen neked kell megmondani, mit csináljon, teljesen más skillekre lesz szükség. Tehát ez a kihívás, hogy aki azt gondolja, hogy 10 év múlva lesz szakmája és munkája, nem lesz. Nem biztos. Tehát, de ugyanúgy a kiberbiztonság akkor is probléma. Tehát, igen, tehát az... Igen, de akkor lehet, hogy a számítógéppel fogunk beszélgetni róla, és akkor hát ez ugye megint egy kicsit így visszamenve a Digit Podcast adásokba, tehát ez a nullától nagyobb összegű kétszemélyes játszma. Csak itt a másik oldalát a játszmának azt az AI fogja adni. És erre kell különböző módszereket akár felkészíteni, de hogy maga a kiberbiztonságban szerintem a legnehezebb feladat lesz az, hogy az egyént azonosítani a kibertérben. Tehát én még egy nagyon rövidet reagálnék hozzá. Tehát én azt gondolom, hogy maga a kibertámadások csökkenni biztos nem fognak. Tehát nincs semmi olyan ok, vagy olyan dolog, ami erre ezt alátámasztaná. Én azt gondolom, hogy hallottam múltkor egy ilyen nagyon jó mondatot, hogy a mai világban az adat értékesebb, mint az olaj. Tehát, hogyha kiesik az olaj, azért most itt az ukrán háborúnál láttuk, hogy vannak alternatívák, tehát van B-terv több is.
hogyha történik mondjuk egy ransomware támadás, és elvesznek az adatok, egyetlen B-terv van, az a mentés. Tehát ha nincs, akkor az akkora katasztrófa egy cég életébe, hogy akár be is zárhat. Nagyobb annál. Sőt, mondok nektek kutatási számokat, mert hogy felmérték ennek a megvalósult, tehát a bekövetkezett támadások, mentésből visszaállítás, és ide tartozik a rosszindulatú felhasználó. Tehát aki szándékosan törölte, és ezt nem beszéltünk róla, de hogy egy kicsit azért érintsük már ezt a témát, és képzeljétek el, hogyha valahol a mentéssel volt probléma, és nem úgy állt vissza, az 4 éven belül becsukott az üzlet. Ennyire fontos az a mentési tevékenység, amiről most beszélgetünk. Igen. Tehát erre a klienseinknek is, bocsánat. Tehát erre van egy ilyen jó mondat, hogy igazából a támadó és a védekező az nincs egy súlycsoportban. Tehát a védekező félnek mindent be kéne tömni, minden rést, míg a támadónak elég egyetlen egyet megtalálni, és meg is van a baj. Tehát nem lehet 100%-osan kivédeni. Most például 1,5 évvel ezelőtt történt, nem tudom, arról hallottatok-e, hogy a Liz Trussnak akkori brit miniszterelnök asszonynak meghekkelték a privát telefonját. Ezzel még nem is lenne gond, de mit találtak a privát telefonon, a NATO szövetségesekkel valami bizalmas dolgokat. Tehát, hogy még ezen a szinten sem tudják bebiztosítani azt, hogy ilyen ne történhessen meg, hogy a privát telefon, Trump mondjuk például tipikus példája, hogy a WC-ről a privát mobilján valami megegyezik, és senki nem tud róla. Tehát egyszerűen kivéthetetlen az, hogy valamikor ne következzen be egy támadás. Hát meg generációs különbség is van. Tehát én emlékszem arra az időszakra, amikor nem a rendszert támadták meg, hanem a személynek a számítógépét támadták meg, mert az nem volt jelszavazva. Nekem ez azt mondja, hogy az Allianz listáján valószínűleg még továbbra is az élen marad ez a kiberbiztonsági téma. Kicsit úgy érzem magam, mint hogyha ez lenne a korunk western filmjének a milliója, tehát mondjuk amilyen egy bankfiók idézőjelben volt még az 1860-as évek Amerikájában, és ott is nyilván a legnagyobb kockázat az permanensen, nem tudom, évtizedekig a betörés volt, mert állandó rablások voltak, mert hogy mindig volt még valami kis rés azon, hogy akkor oda be lehet törni, tehát hogy ahogy te is mondod, a megfelelő nem mérnöknek, hanem westernhősnek hívták, vagy nem tudom, rabló banditának, de hogy a megfelelőt kellett hívni, és mindig volt a szomszéd falu határáig bezárólag. Mindig volt egy 6 lövetű Joe. Igen, de tényleg volt, és hogy gyakorlatilag ez aztán megszűnt, tehát lehet, hogy itt is majd egyszer eljutunk oda, hogy a Józsékhoz hasonló cégek majd megemelik annyira a színvonalat a kibervédelemben, hogy lecsökken ez a kockázat, de úgy látszik, hogy ez még messze van. Erre a Westernre eszembe jutott egy dolog, hogy mi vagyunk az adatbiztonság vájatörpjei, ha már arról van szó, tehát mi megvédjük az adataitokat. Még ennyit tennék hozzá. Ez egy jó végszó. Nem visszaélve a hallgatók türelmével, itt szerintem le kell kerekítenünk a beszélgetést. Attila, József, nagyon szépen köszönjük, hogy elfáradtatok ide, és segítettetek jobban belelátni ebbe a kérdéskörbe, konkrétan az infrastruktúrák és az archiválás világába. Köszönjük a lehetőséget. És nagyon szépen köszönöm nektek is, meg az hallgatóknak. Köszönjük, hogy itt voltatok.